Egy tehetséggondozó táborozás jó eszköz a tehetségterülethez való kötődés erősítéséhez, és a hozzáfűződő kedves emlékek gyűjtögetéséhez. A gyermekkori fejlődési folyamatokban nagyon meghatározó személyiségjegyek épülnek, változnak, erősödnek, esetleg szűnnek meg. A kezünk között fejlődő kisdiákok jelenlegi tevékenységei erősen kihatnak a későbbi életükre. Az élményteli emlékek erősen beleszólnak a felnőtté válásba, a felnőtt létbe. A jövőjükben átélt hatások felelevenítésének kedves, irányadó, támogató élményeket, és ezek akkor is hatni fognak. Ha például egy diákot rengeteg emlék örömköt a logikai játékokhoz, valószínű, hogy felnőtt korában is keresi majd e tevékenységeket. Hasonlítanám a sporthoz. Ha egész gyermekkorában sportolt, felnőttként is igényli majd a mozgást, s hiányérzete támad, ha elmarad e megszokott tevékenység. Ugyanez az emlékeken, élményeken alapuló játékkal, kognitív tevékenységekkel, logikát megmozgató elfoglaltságokkal is létrejöhet. Ha egy gyerek megszokta, hogy legkedvesebb élményei a játékhoz, a probléma megoldáshoz, az ötletkereséshez, a kreatív és különleges megoldások kutatásához kapcsolódik, akkor a felnőtt élete is úgy lesz teljes, ha ezek a tevékenységek beépülnek mindennapjaiba. Mit jelenthet még ez? Szükségletévé válik az intenzív kognitív tevékenykedés, s talán az időskori agyi folyamatokra is hatással lehet. 8. alkalommal szerveztük meg a logikai játéktáborunkat. Minden évben 80-85 diák és 8-9 pedagógus vesz részt rajta. Fontosnak tartjuk az inkluzív nézőpontú fejlesztést, egyetértve Gyarmati Éva útmutatásával, hiszen így módon nagyban gazdagíthatjuk a tehetséggondozás időnként szűklátókörű, esetleg diákokat kizáró nézőpontját. A tábort nagy munka előzi meg. Egy tematikára fűzve a táborvezető tanár ajánl a kollégáknak egy előzetes tervet, melyet átbeszélünk, ötletelünk, átalakítgatunk, míg végül összeáll egy jó kis program. Elosztjuk a feladatokat. Minden kolléga részt vesz az előkészületekben és a megvalósításban. A napi szakmai programok párhuzamosan zajlanak az alsó és felső tagozatos gyerekek számára. Amelyik csoportnak éppen nincs foglalkozása, medencézik, balatonozik, kisvonatozik, kötetlenül játszik, sportol. Az idén a Bella Parkban tervelgettünk és simogattuk az alpakákat. Ügyelünk arra, hogy a két tagozatnak sok közös programja is legyen. A táborba elballagott diákmentorokat is viszünk. Ők olyan volt matematika szakkörös diákok, akik jól ismerik a játékokat, a gyerekeket, és boldogan segítik a programokat. Fontos kritérium a szakmai programok során, hogy mindig játékkal, tevékenykedtetéssel fejlesszünk. Nem jegyzetelünk, nem töltünk ki teszteket, nem oldunk meg példákat. Nem versenyezünk, nem pontozunk. Az együttműködésre nevelés és a matematika megszerettetése a cél. A programokon való részvételért, jó elgondolásokért, új játékok tanulásáért, segítéséért, ügyes megvalósításáért tábori kütyű bankot osztunk a gyerekeknek. Az utolsó estén kisebb-nagyobb tárgyakért árverést rendezünk, melyben a táborlakók az összegyűjtött bankokkal licitálhatnak. Azaz mindenki saját maga tehet azért, hogy sok bankója összegyűjjön, legyőzni sem kell érte senkit. Szeretném bemutatni a 2020-as szaktáborunk legfontosabb szakmai tevékenységeit. Az 5 napon végighúzódó programok tematikája a rejtélyek, rejtvények, geometriai fejtörőkkel való foglalatosság volt.
Titkosírás, kódfejtés. Ezen a programon is a tevékenykedtetésen keresztül foglalkoztunk néhány a történelemben fontos titkosírással, kódolással, dekódolással. Készítettünk szkütálét, cézárkereket, jelrostét, foglalkoztunk a brail írással, de a legtöbbet a morze kódolással ismerkedtünk. Óre. Or. Jé. Mint Józsika. El, mint Luci. El, en, mint Nóri. Na, hogy lehet? Nem mondtam, hogy ez ceruza, azt mondtam, hogy ez egy farú. Na, itt már nagyon ügyese. Nézd, okos nyolcadikos, mit csinál az okos ötödik? Kész. Mi lehet a titok? Hangosan van. Geometria, barátság is. Vitorlás. És ennyi. Igen, és ez egy sok. Somogy. Igen. Nekem két. Megvan. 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 Az egyik Somogy megye. Matektából. Na, és miért Somogy megyét értem rá vajon? Már jól van, ott vagyunk. Figyelj! Ennyi. Ki tudja az utolsót lejátszani? De gyere, gyere, aztán majd következett meg. Na figyelj! Milyen egyértelműbben. Nagyon jó volt. Ha hosszút lehessen, jó hosszan hallani. De jól csináltad egyébként. Ezt akartad, ugye? Na, de akkor hosszút hosszabban hallják, jó? Jó? Tita, tit. Nem. A vöbben nem jó. Nem az lesz. Nem jó. Előről, na hajrá! Na Mira, a nevedet! Jó, várjál! Esti mese. A táborok egyik legkedveltebb programja. Összegyűlik az összes táborlakó, és a nagyok esti matek mesét mondanak. Ezek izgalmas, érdekes, különleges történetek, legendák, anekdóták a matematika, fizika történetéből. Például Pütagórasz szektája, különleges halála, ki van a lepel alatt? Az idén a tematikának megfelelően az enigmáról és a Bermuda háromszög rejtélyeiről, a Szent Grál legendájáról meséltek a nagyok. A táborban az esti mese lényegében egy igényes prezentáció. A kreatív természettudományi pedagógiára épülő önálló tevékenységen alapszik, melyet a diák tapasztalati és elméleti ismereteket gyűjtő, kísérletező, felfedező tevékenysége során alkot. Új játékok tanulása. A táborok visszatérő eleme. Beszerzünk a gyerekek számára ismeretlen logikai és egyéb fejlesztő játékokat. A játék megismerése előtt az a feladat, hogy a dobozban lévő elemekkel alkossanak játékszabályt, mely saját ötletek alapján születik. Gyakori, hogy a gyerekek az eredetinél érdekesebb, egyedibb játékot találnak ki. Ez is egy élményteli módja az elaboráció, az originalitás,
a transformáció az intuíció fejlesztésének, mely képességek a kreativitás nélkülözhetetlen elemei. A logikai, matematikai tehetség hatékony fejlesztéséről le lehet késni, ezért korán érdemes megkezdeni. A kreativitás viszont az élet végéig fejleszthető. A gyerekek körében érdemes inkluzív szemlélettel fejleszteni. Játékmaraton. Aki indulni szeretne a játékmaratonon, vállalja, hogy a logikai játékokat váltogatja, a partnereket cserélgeti, és csak játszik és játszik. Minden órában kütyűbankot és valami finomságot kap. Szokták mondani a gyerekek, hogy milyen jó, hogy játékért jutalom jár. 24 órás rejtvényfejtés. A gyerekek megismerkedtek a képrejtvények típusaival, és közösen megfejtettünk néhányat. Két csíptetős táblácskát tettünk ki a táborban jól látható helyekre. Egyik a kicsiké, másik a nagyoké. Ráírtuk, hogy mikor kerül ki a következő rejtvény. Természetesen közben zajlottak a programok, játékok. Figyelni kellett, mert csak 10 percig lehetett a tanárok fülébe sugni a megfejtést. Aki elkésett, az lemaradt a kütyűbankóról. A nagyoknak éjjel 3 órakor is volt egy feladvány. Nem bánták. Felváltva őrködtek, hogy le ne maradjanak. Arra biztattuk a gyerekeket, hogy ők is rajzoljanak képrejtvényeket. Ötletes alkotások születtek. Fejlődhet a fantázia és a kreativitás. ELTE program. Minden évben ellátogat a táborunkba Holló Szabó Ferenc, az ELTE Matematikai Múzeum igazgatója, egyetemi tanár. Fergeteges, interaktív foglalkozásával elvarázsolja a gyerekeket. A kicsiknek geometriai csemegéket hozott, szívószálból alkottak a gyerekek, sok izgalmas talányt fejtettek meg. A nagyobbakat a geometria rejtélyeivel varázsolta el. Fraktálokat, optikai csalódásokat, a Pascal háromszöggel kapcsolatos trükköket mutatott. Na, először is. Itt vannak az ujjak. Gondold el, hogy nyilván 10-es számrendszerben számol, milyen mázni, pont 10 ujjunk van. Hallottátok, hogy a sámánoknak, de például Adi Endrének is 6 ujja volt egy kezén? Az már 12 új. Hát lehet, hogy ezért van, hogy egy tucat az ujja az 12. Tehát például az angolok, honnan tudjuk, hogy 12-es számrendszerben számoltak régen? Hát melyik a legelevenebb szám? 10. 11. Ugye így mondja az angol. Magyarul 11. Ugye? Számoljuk már ki. Ugye elszámolsz 10-ig, hogy 10, utána mi jön? 11. És utána 13-tól már másképpen számol. Tehát onnan lehet tudni az angolok, hogy 12-es számrendszert használtak, hogy másképp írja a 11-et, 12-t, és utána jön a 10-es számrendszer újmódi számolása. A franciák például, gondold el, onnan tudjuk, hogy mezitláb jártak, hogy ki tudja. 10 ujja kézen, 10 ujja lábon. Ők 20-as számrendszerben számoltak. Például a franciák úgy tudják a 80-at, hogy 4x20. Tehát ők 20-as számrendszert használtak. Nagyon érdekes. Milyen számrendszert ismertek még? A 10-esen kívül, a 12-esen, a 20-ason kívül. 9. Itt van, figyelj, figyelj, mutasd a kezed. Itt van a 10-10-10. Figyelj. Csukjuk be az első ujjunkat, és kiírja a kijelző, hogy mennyi lesz 1x9. 9. Csukd be a másodikat, 2x9, 1, és ott kírja, hogy 8, 18. Csukd be a harmadik ujjadat, 2, 7, 27. Tehát a harmadik ujjadat becsuktad, a kijelző kírja, hogy mi a két számjel. Ez nagyon. Ez elég praktikus. Na de ennél is van még ijesztőbb. Képzeljétek el, hogy te már a mostani tudásoddal a középkorban tudós íródeák lehettél volna. Halszabadító szoba. A játék célja, hogy elegendő halat, azaz halakat ábrázoló képet gyűjtsenek a csapatok a Balatonba való haltelepítéshez. Halakkal lehetett az ehhez szükséges csónaklakatot is kinyitni,
azaz adott számú halért megtudhatták a kód három számjegyét és azok sorrendjét is. Az első feladatban megtanulták annak a három halnak a táplálkozási láncban betöltött szerepét, és ez alapján azok értékét a játékban, melyeket a feladatok teljesítésekor kaphattak a csapatok, a ragadozó süllő többet ér, mint a mindenevő ponty, és az is többet, mint a növényevő amúr. A különböző helyszíneken volt matematikai, logikai és térgeometriai játék is. Szelektáltak hulladékot egy számítógépes játékban és a valóságban, tanultak a halakkal és a környezetvédelemmel kapcsolatos szavakat, és ezekkel memóriajátékot játszottak. Végül minden csapat megszerezte a kódot a csónak lakat nyitásához, és ezzel képzeletben értékes halállománnyal gazdagították a Balaton. Az nem baj, hogy egyszerre négyet visznek? Egyszerre egyet lehet vinni. Szívesen használták a digitális eszközöket, hiszen a gyerekek számára ismert közeg. S valóban jól lehet használni a fejlesztéshez a kütyüket, mert az egész agy használatára késztetnek. A beszéd, az írásbeliség, a verbalitás növeli a bal agyfélteke működését. A sok vizuális információ feldolgozása a jobb agyféltekét erősíti. Mindez képessé teszi a gyerekeket a holisztikus, átlátható gondolkozásra, hiszen a rengeteg inger szerte ágazó megoldásokra ösztönöz. És akkor a háromszög hat. Ez az utolsó állomás volt? Kincskeresés térképpel. A kincskeresés során a gyerekek egyedül, párban vagy csoportban az üdülő térképét használva betűket gyűjtöttek, amiket képekhez kapcsolva azonosítottak be. A térkép és a helyszíneken lévő találós kérdés segítségével juthattak el az öt helyszín egyikére. Végül a következő kérdést fejthették meg. Mit csinál a nagyid, ha hét almát öt felé kell osztani? Erre a nehéz matematikai feladványra egy kis gondolkodás után mindenki rájött. Kompótot készít. Kavicsfestés. Minden táborban kézműveskedünk. Készítettünk már karkötőt, kertanyakláncot, kaleidoszkópot, ördöglakatokat. Az idén kavicsot festettünk pontozó technikával. A matematikában tehetséges gyerekek mintákkal, szabályszerű, akár sorozat alapú alkotásokkal dolgoznak a legszívesebben. Törekednek a szimmetriára. Természetesen motiváltuk őket a szabad alkotásra, a szokatlanabb díszítésre. Az alkotásokat mindenki hazavihette. A tábori tevékenységek többségét csoportokban szervezzük. Jó okkal tesszük ezt, hiszen a gyermek szociális kompetenciája, szociális készségek sokaságából tevődik össze. Minél több készségből áll egy gyermek készlete, viselkedésének eredményessége annál hatékonyabb. A személyközi viselkedés összetevői közül a konfliktuskezelés, asszertivitás, figyelemfelkeltés, segítés másokon, mások elfogadása, viselkedés és játékszabályok betartása folyamatosan fejlődik. Az önmagunkkal szembeni viselkedés összetevői, mint a következmények vállalása, etikus viselkedés, érzelmek kifejezése, pozitív énkép, felelősségvállalás, önelfogadás a programok során kiemelten edződik. A feladattal kapcsolatos viselkedés elemeit, a kommunikációt, összpontosítást, szereplést mások előtt, csoporton belüli aktivitást,
Együttműködést a tábor teljes ideje alatt gyakoroljuk. A környezeti viselkedés fejlődése, például a környezet megóvása, közlekedés, étkezési viselkedés nap mint nap teret kap. A szociális készségeket is fejlesztettük a logikai játékok során a táborban, nézzük meg, hogyan. A tábor fene gyerekei, logikai erőpróba. Négy fős csoportokat alakítottunk ki, forgórendszerben 10 logikai feladatot kellett a gyerekeknek megoldaniuk. Menetlevélen kütyükkel értékeltük a feladatok megoldását, amit a tábor végén levő licitáláshoz használhattak fel. A feladat végzéshez eszközöket biztosítottunk, így a cselekvéshez kötött probléma megoldó gondolkodásukat is fejlesztettük. A csoportmunka során lehetőségük kínálkozott az egymás közötti kommunikációra, vélemények ütköztetésére, a közös megoldás elfogadására. Öko-logikai program. Olyan ökojátékokkal játszottunk, melyek alkalmasak voltak a logika, a memória, a figyelem, az együttműködés, a fantázia fejlesztésére. A játékok mindegyike a szelektív hulladékgyűjtésről, a környezet és természetvédelemről szólt, így a fejlesztés mellett hasznos információkkal, útmutatásokkal, ismeretekkel gazdagodhattak a gyerekek. A játékokat itt is a mentordiákok vezették. Igen, most igaziból lezártak. És sikerült egyszer már kirakni? Igen. Oly, de ügyesek vagytok! Pedig melyik játék tetszik a legjobban? Nekem is ez a kedvencem. De az jó, de ha megfordatod picit. Nagyon jól menj ez nektek. Ójaj, ójaj. Na. Na, a fémeket azokat kivégeztétek. Három perced van. Kettő is még pontosan. Oda való, ne add fel. Akkor még megjegyezd. Ó, megvan beszélni, mi is szuper. Alul le tudjátok hozni. Az ott jó volt? Igen. Az ott jó volt? De. Azt old fel, azt old oda, azt fel. Úgy az oda. Le. Le. Négy, öt, hat, hét. Még három felemet. Nem, utcára. Te húzom. Ki nem volt még?
Játékóriások. Logikai, matematikai tehetséggondozásunk egyik sajátossága a nagyméretű játékokkal való fejlesztés. Ezeket a játékokat magunk készítjük a diákok, szülők, pedagógusok, elballagott mentordiákok segítségével. Nagyon motiválók, hiszen érdekes a küllemük, szépek, különlegesek. Csapatban játsszák a gyerekek, így az együttműködés tanulására is kiválók. A mentorok már nagyon ismerik ezeket a játékokat. Ügyesen ismertetik a szabályokat, segítik, irányítják a játékot. Bővebben is szeretnénk egy másik kisfilmben bemutatni ezeket a nagy játékokat. És ehhez kell majd az egyik csoportnak keresnie a másik csoport számára egy feladványt, egy gyémjárat. Mondjuk például legyen ez. Ugye ennek a kettő virágnak különbözik a szirma, a színben is és formában is, és különbözik a közepe. Tehát egy olyan virágot kell keresni, ami ugye igaz. Ezek az állítások, hogy ugye különbözik a színe, meg a formája. Akkor ez lesz ez, mert ugye ennek is különbözik a színe, a formája és a felsőjének a színe. Nagyjából így értitek? Igen. Rendben. Akkor azt, ki kezd, ki ad a másik csapatnak? Azt lehet úgy, hogy például azt le lehetett volna rakni a helyet? Nem. Melyikre gondoltál erre? Nem, azt a pirul, azt igen. Nem, ezt azért nem. Na, ez a felnek is. Belseje piros, hogy az is felnek. Jó, akkor ki kezd? Hát akkor rádunk most neki. Kezdek, vagy... Ja, igen, válaszunk egy alapra. Tehát de az jó lett volna ott az. Ez az. Ez jó, hát... Jó, oké. Okay. És akkor... Persze. És akkor az egyik csapat adja a másik csapat, hogy mindjárt. Hát, ezt. És akkor majd kérdezik. Oké, akkor lehet, ami formában, színben és másik színben is különbözik. Igen. Okay. Minden megjelenik. De akkor... Várjál. Ez jó, nem? Ez nem. Jó. Az azért nem jó, mert... Ez hajlik. Igen. Nem, mert a formáit nem ugyanolyan. De a színe igen. Színe ugyanolyan. Igen. De annak kell. Az azért nem jó, mert forma. Ennek az alapvilágnak zöld a közepe. A színe nem, az a, meg a kék szín. Az a... Na, várjunk. Akkor milyen színnek kell lenni, hogyha ez a kettő különbözik? Megvan. A közepének igen. Megvan. Ez jó. Hogy ennek igen. Nem lehet a szírom. Oké, nem lehet a szal. Hol van a feladvány? Ott volt. Itt van. A másik volt. Ez volt. De ez volt. Nem az. Ez jó. Ez a virág. Jó. Mert ugye különbözik a szírma is színe, az alapjuk és a közepük is. Pink, szív, lila, háromszög. Így van. Aldi. Így van. Gyerünk, Mirus. Lögdel. Így van. Kérdőnyira! Ó, gyere! Kiményen jó? Nem, ez rózsaszín. Háromszög! Tábori banzáj. Törekszünk arra, hogy vegyes csoportokban kicsik és nagyok is tevékenykedjenek együtt. Olyan játékokat szervezünk, ahol mindenkinek megvan a szerepe, így a kicsi is fontosnak érzi magát. Nagyon hasznosak ezek a feladatok. A nagyok példát mutatnak, segítik a kisebbeket, felelősséget vállalnak, vezetői kompetenciákat gyakorolnak.
A kisebbek örömmel tanulnak nagyobb társaiktól. Mikor elkezdődik a suli, büszkén pacsiznak össze a folyosón a táborban megismert felsősökkel, akik már nem is tűnnek olyan félelmetesnek. Az idén ilyen együttműködéssel készültünk a tábori banzájra. 8 csapatot sorsoltunk egy-egy feladathoz. Egész héten készülhettek, minden csoportot egy-egy pedagógus segített, és egy-két olyan mentor, aki az adott tehetség területen már bizonyított, például zenél, bűvészkedik, az iskolai zsonglőr csapat tagja, kimagasló informatikából, stb. A műsorszámok mindegyike lazító, gazdagító szerepet töltött be a tehetségfejlesztésben, hiszen eltérő képességeket fejlesztettek. Figyelem, koncentráció, együttműködés, digitális eszközök használata, zenei, ritmusérzék, kommunikáció. Minden gyerek színpadra állt, s a jó társasággal a lábbaláz is könnyebben leküzdhető. Az egyik csoport zsonglőrködött. Másik csapat hangzó csövekkel zenélt. Csapat bűvész trükköket mutatott be. Bűvész tanultunk Balázs, és ő is nagyon szereti a pénzt. El is tüntetik. Én is szeretem. Igen. Igen, Balázs. Csendesedj már el. Ehhez a bűvészethez kéne nekem egy apró pénz. Szerintem mutasd meg ott valakinek, hogy tényleg apró pénzt kaptál rá. A 20-as kapok! Valaki látunk valamit írni, hogy tényleg az volt. Meg is mutatom. Van a poharamhoz egy kis ruha. Ezt most rá fogom rakni a pohárra, és el fogom tüntetni a pénzt. Nincs ott! Nincs ott! Nincs ott. A negyedik csapat megfilmesített feladványokat készített. Négyet megmutatok, kitaláljátok, mi lehet a megfejtés.
városába, intéz jó vajdát. Szabás viszél, viszél áras, virágó virágon. Minden madár, lássad válasz, virágon, virágon. Az ötödik csapat titkos fotókat készített a táborozókról, és vicces montázsokat készített. A hatodik csapat csengettyű zenekart alapított. Az iskolában már tanári segítség nélkül is menni fog. Bemutatta a különleges akadályokkal megtervezett alkotást. Na, végül sikerült az enyém. A nyolcadik csoport egy vicces jelenetet adott elő, melyben a szereplőknek nagyon kellett figyelni. Mindenki kapott egy szerepet, s ha a mesében hallotta, amit ráosztottak, a székét körbe kellett járnia. Ha nem figyelt, büntit kapott. Hely, kocsi! Most a kocsi a lakályokkal, a lovakkal együtt. A lovakat fogd a hintó elé. Nem. Én és a királynő kirándulni szeretnék. De arra nem az én zenekem. Vizet neki! Engem nem találtam. Erre a kocsi is bement az istállóba, előhozta a lovakat, és a kocsi elé kötötte őket. Vajon ezt tekel? Nem.
és a többi. Nagyon fontos, hogy kötetlen, lazító, élménygyűjtögető programokban is részesítsük a gyerekeket. Ezek a logikai, matematikai tevékenységekkel párhuzamosan zajlottak. A képek nézegetése alatt álljon itt egy szép idézet Hunyadi Györgyné, M. Nádasi Mária, az iskolai élmények szerepéről című művéből. Az érzelemmel teli szituációk, élmények átélésének lehetővé tétele nagyobb jelentőségű, mint a tartalom feldolgozásának érdekében tett erőfeszítés. Az iskolában átélt élő, vagy a tudatban lesüllyedt élmények tömegének emléke határozza meg jelentős mértékben viszonyunkat önmagunkhoz, másokhoz, a tanuláshoz, a kultúrához. Egy, meg! Régebben előfordult, hogy úgy jött haza kisgyerek a matek táborból, hogy a rá váró szülőnek ezt mondta. Anya, nem is matekoztunk a táborban. Egy darab példát sem oldottunk meg. Azóta megszokták, hogy másképpen is lehet. Köszönöm szépen a figyelmet!